az előző részek tartalmából. Találnom kell holnapra egy túrát. Eléggé ráfáztam, ugyanis a Kauaiban nem indítanak túrákat. Hát a tegnap este eléggé odavágott. És meg is érkeztem, itt vagyok a Lumpini Parkban. És a külön érdekessége teli van szalagos varánuszokkal. Ahhoz képest, hogy egy bevásárlóközpontban vagyunk, elég jó ez a kis sétány, meg ez a park. Na, és mehetek vissza a szállásra, ugyanis sikerült lefoglalnom, és végül el fogok tudni menni a Kauaiba. Hajnal 5 óra van, a szálláson még külön reggelit csinált nekem a recepciós lány, nagyon aranyos volt, és már úton is vagyok Kauaiba. Pont úgy érzem magam, mint ahogy kinézek egyébként. Nem aludtam túl sokat, de legalább most lesz még 3 órám aludni. Na, meg is érkeztem, itt vagyok Kauaiban, és az ok, amiért nagyon el szerettem volna idejönni, hogy halljam a gibbonok énekét. Már egyszer hallottam Kaoszokban. De itt is lehet hallani, már most is egy kicsit, figyeljetek. Na mindegy, menjünk közelebb, vagy hát mélyebb az erdőbe. Hát, ha halljuk jobban. Azért elég para egyedül. Egyszer amúgy olyan hangokat hall. Megtámadott a bogár. Egyszer amúgy olyan hangok is vannak, mint hogyha elefánt lenne valahol a közelben. Az biztos, hogy vannak a Kauaiban szabadon élő elefántok, de az, hogy itt ezen a részen mennyire lehetnek, azt nem tudom, de tényleg olyan hangja van. Viszont egy szúnyogriasztó nem ártott volna, mert csipkednek egészen rendesen. De hát persze, nem vagyok teljesen felkészülve. Rövidgatya, papucs, nuku szúnyogriasztó, de legalább naptejem van. De a nap nem igazán süt át ezen a részen. Kauait egyébként 1962-ben nyitották meg, és ez volt Tájföldnek az első nemzeti parkja, és szuper büszkék rá a tájok. Gondoljatok bele, hogy csomó minden található itt, ahogy mondtam, vadelefántok, párducok, de nem olyan régen, tavaly talán, vagy 2025-ben konkrétan a Kauainak a széléhez már visszajött, vagy hát láttak egy tigrist is, aminek nagyon örültek a tájok, és óriási szenzáció volt, ugyanis, mint tudjátok, tigrisek eléggé kihalófélben vannak, ugyanis mindössze kb. 3500 vagy 5500 darab között lehet a szabadon élő tartomány, nem csak Tájföldön, hanem konkrétan az egész világon, ami azt jelenti, hogy sokkal több tigris él már fogva tartva, például akár Amerikában, mint szabadban. Úgyhogy ennek nagyon örültek a tájok, hogy újra látták itt a Kauai közelében őket, és hogy miért vannak kihalófélben, ennek pedig egy nagyon egyszerű oka van, mégpedig az, hogy a kínai gyógyászatban a tigrisnek mindenféle részét gyógyító erejűnek tartják, illetve a tigrisbőr pedig a gazdagságnak a jelképe. Úgyhogy ilyen hülye indokok miatt, már bocsánat, annyira szétvadázták őket, hogy a kihalás szélén vannak. De ez, hogy itt a Kauaiba látták és visszatértek, ez
annak a jele tulajdonképpen, hogy az itt Thaiföldön lévő tartomány nem csökken, hanem nő. Szerintem befizetek még egy túrára, egy 3 kilométeresre. Most már nem ezen az 500 baton múlik, az olyan 4500-5000 forint. Úgyhogy ha már eljöttem ilyen messzire, akkor nézzük meg. Ennél több szúnyog már nem tud megcsípni. Most láttunk egy szarvascsőrű madarat, nagyon durva, hogy mekkora, és milyen hangja van, amikor elrepül feletted. Azt kell, hogy mondjam, eddig egyértelműen megéri az 500 batot a túra. Figyeljétek, ez a banyan tree, kb. 300 éves lehet itt mögöttem. Elképesztő. Látunk egy gibbont. Hát, ha sikerül levadászni, felvenni. Oh my god. The bear here? Black bear, about to 100 kilogram. Yeah. The big one, for the 2 meter. Wow. Dangerous? Yeah, definitely. Of course. Gyerekek, eddig ez a túra minden pénzt megér. Láttam vadon élő gibbonokat egy kicsivel együtt, ott himbálódtak a fán. Tényleg minden pénzt megér. Nagyon boldog vagyok, hogy befizettem ezt az 500 batot. Oh, look. Thank you. Én aztán tényleg a szerencse gyermeke vagyok. Láttam gibbonokat, a szarvascsőrű madarat, egy döglött kígyót, akkor az őszt, és ráadásul most, ahogy visszaértünk a kocsihoz, elkezdett esni az eső, úgyhogy percre pontosan ki lett centizve, hogy názzak el a kamerával együtt. Úgyhogy tényleg nagy mákom van. Na de mindegy, most indulunk vissza, 2,5-3 óra Bangkok, aztán találkozok a többiekkel, vagyis Zsoltival, Mikivel, meg a másik Mikivel. Úgyhogy menjünk. Okay. Thank you. ของแกเหรอ Thank you very ตลอ much. ดอันเนี้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนั้นอีก Okay. Skip first and then press 11 block. Na most érkeztem meg. Ez a szállás ez sokkal jobb, mint az előző. Klasszi sokkal jobb. Jó lesz egy kicsit normális körülmények között lenni. Viszont képzeljétek el, hogy ahogy megjöttem és elkezdtem levenni a cipőmet, most vettem észre, hogy csuromvér a lábam, ugyanis a Khao Yai-ban egy pióca bemászott a cipőfűző kis lukon, és nem vettem észre, csuromvér, de nagyon durván. Figyelj! Így. Hát... elég durván néz ki, nem? Mint egy horrorfilm. Hogy megyek, veszek betadint meg alkoholt, hogy lefertőtlenítsem, mert elég
csúnyán néz ki. Minden esetre az elkövetkezendő 2 éjszaka, ez lesz a szállásunk. 4 főre 2 szobáért fizettem 86 000 forintot, ami leosztva fejenkénti ára olyan 10.500 forint, úgyhogy egészen jó ár. Még mindig vérzik a seb, egy aprócska kis seb, de ugye a piócának a nyálába véralvadásgátló van, úgyhogy nem igazán áll el a vérzés. Sikerült lefertőtlenítenem a lábamat, kaptam betadint is, meg ionizált vizet, raktam rá egy csepp tapaszt, úgyhogy remélhetőleg megmaradok. Most pedig már sétálok a metró megállóhoz, ugyanis megérkeztek a többiek, úgyhogy üdvözlöm őket! De van! Hogy tetszik? Mint hogy cserésen párosi lennék. Milyen az időjárás? Meglehetősen meleg, füllet. Gondolod? Tehát sokkoló. De hoztátok a jó időt Magyarországról. Ez volt a terv. Szép ahogy munka. megbeszéltük. Ez nem egy felelős magatartás. De egészségetekre üdv! Egy pillanatra gyorsan álljunk meg, bemutatom nektek a srácokat. Ő itt Zsolti, a testvérem. Ő pedig Miki, és ő pedig nem más, mint Miki. Bemutatom Palit, és Palit. Bangkok! Sukhumvitból taxival jöttünk el ide a Ramputlihoz, a Khao San Road mellé, de nem volt a legjobb ötlet, mert szerintem vagy 50 percet ültünk benne a taxiba, akkora dugó volt, úgyhogy nem mindig a legjobb ötlet a Grevet használni, jobban jártunk volna lehet egy tuk-tukkal, ami drágább, vagy akár egy robogóval is. Na de mindegy, együnk valamit. Itt vagyunk, és ki fogjuk próbálni a rovarokat. Ott készül a kis tányérunk, igazán bizalomgerjesztőnek tűnik. És akkor egy pókot? Valaki bemeri vállalni, megkóstolni? Pókot megmeritek? A kérdés az, hogy honnan kell kezdeni. Mondjuk holló. Ahonnan szeretnél. Holló. Sose volt ilyen jó. Se volt ilyen jó. A kukacra még kíváncsi leszek. Az vagy, amit megeszel. Szerencsére a skorpiónak nem sok íze van amúgy. Egy rovarocska. Kicsit, ha már felszok kóstolgatnak. Volt itt. Ráncálja a skorpiót. Ráncálja. Tomi rámegy a videóra. Halíze van a kígyónak. Szöcske. Kérdés az, hogy a fejével kezdi az ember, vagy Edd meg egybe az farkával? egészet szerintem, Egybe? jobban jár. Egybe. Ez finom. Jó? Frankon finom. Ezt ajánlom mindenkinek. Finom. Tuti, hogy kamuzik. Jó volna lefolytani valamivel ezeket a rovarokat, mert nem volt a világon a legjobb. Egy jó mango sticky rice-val. Tomorrow! Már megint. Vagy egy jó itallal.
ma este nem csináltunk semmi más, csak ettünk, azóta már ettünk egy levest, a Zsolti most még lefolytja egy tájrotival az egészet, aztán pedig most már elindulunk visszafele. Szerintem nyomunk egy jó tuktukuzást, aztán eltesszük magunkat holnapra, mert elég hosszú nap volt, főleg úgy, hogy 2 órát aludtam. Úgyhogy holnap innen folytatjuk.